Legyetek szerencsések, az Isten áldjon meg mindenkit 100 évig erőben, egészségben. Ezzel a dalval nagyon sok szeretettel Botos Robika szeretne kedveskedni a drága öccsének, Botos Gézának születésnapja alkalmából. Szeretne neked kívánni a Robika Géza nagyon sok erőt, egészséget, hosszú, gyönyörű, boldog életet a drága jó Istentől születésnapod alkalmából. Szeretnék kívánni azt, amit az Istentől, hogy 100 évig ünnepelt, és kifejezni azt, hogy mennyire szeret téged, és hogy mit érez iránta. A jó Isten áldjon meg téged, Robika, boldog születésnapot, Géza! És azt mondja Robika: Lorad, álmodom már testvér minden éjjel, az álmaimban mondod, milyen nehéz az élet, és azt is mondod, hogy ne féljek, hisz itt van velem, ó, a jó Isten. És annyiszor szoktál hiányozni a szívemben, hiába mikor itt is vagy velem, testvérem, hidd el. És szülinapod alkalmából adjon Isten boldogság. És a Géza is szeretne visszamondani a Robikának, a drága testvérének egy szót, legyetek szerencsések. Hidd az drága szép testvérem, hogy minden rendben. Mikor könyv van nekem, Robika, a szememben, látod az testvér, hogy jól vagyok közben, majd meghalt.